Sziasztok emberek! Én vagyok, a.k.a. Warrior. Ma a Deus Ex Human Revoulutionről fogok egy kis játékmenetet mutatni nektek emberek. Hogy vagytok emberek? Hogy telik a szabadidőtök? Úgy nem sok eljön a vakáció, a szabadidő. Mit fogtok csinálni a szabadidőtökbe? Majd írjátok le a kommentben. Ez a játékot nagyon tetszett nekem, mert nagyon jó a története. De nem valami izgalmas így videóban, de megpróbálom feldobni a hangulatot, szóval azt vettem észre abban a játékban, hogy bármit választasz, általában a végkifejlet az mindig ugyanaz. Szóval vagy meghalagítod az embert, vagy nem, de a vége a játéknak kb. Mindig ugyanaz lesz. De azért mondjuk meg a frankot neki. Ez a fősünk, Adam Jason, aki a játék elején megtámadják és meg úgy nagyon súlyosan megsérül, és kell, hogy 6 hónap, 7 hónap, hogy felépüljön és augmentációkat kap, mint robot, karok, meg gyorsaság, robot szív, szóval mindent oda kell építsenek az emberbe, kb. Halott, teljesen halott volt, és vissza kellett hozni a halálból. Hát ez a játék. A grafikája elég elavult, de... As a matter of fact, I do. Look at him. You know the police never fully investigated that first attack, don't you? Yes, but nothing. We lost a lot of good people, top people. And I'm beginning to think Detroit PD doesn't give a damn. Szóval a játékban a dolgokat több módon meg lehet oldani, szóval a játékban lehet lopakodva ölni, vagy ha akkor nem is ölöd meg őket, csak neutralizálod. Akkor betölsz és gépfegyverrel elősz mindenkit. Vagy és lehet ezt kombinálni. Hát szóval menni ezzel megbeszéltük fel nekünk, hogy mi a helyzet. Ha akarjátok olvasni miket beszéltek, majd a videót állítsátok meg, és el tudjátok olvasni. Játékot itt lehet, van inventoring, és itt meg lehet nézni a küldetésünket, térkép, intelligenciák, a augmentációnk fejlesztései, és hány praxunk van. Hát a játékban nem nagyon fejlesztjük az erőt, meg a gyorsaságot, meg ezeket, akkor elég nehéz lesz. A bosszoknál, ha hackelkedésre, meg ilyenekre fejlődünk. Szóval, ja. Amiket lehet itt fejleszteni. Át lehet itt a falon. Na, lássuk, mik vannak itt, fejlesztünk valamit. Na, ez még nem lehet. Na, fejlesztjük a bőrt, még nem lehet. Na, szerintem azt mondjuk még... Szerintem tartsuk még meg ezt az augmentációs parixet. Na, mert is kell lefelé, jó. Mert jöttünk, innen jöttünk. Nyíj ki, szezám tárulj. Nem megyünk lefelé. Ó, milyen jó kilátása. Ilyen tipikus posztapokaliptikus, hogy minek nevezem. Nem tudom, mi lehet ez. Na, menjünk le, még a küldetésünkhez. Na, hogy is lehet már lemenni? Ott a lépcső, menjünk le, emberek. Ha majd írjátok ide a kommentben, hogy mit gondoltok erről a játékról, hogy játszottátok már, vagy tetszett nektek, nem tetszett. Szóval menjünk tovább, és itt kimegyünk az ajtón. Ez még mi a küldetés. Igen, bocsánat. Paging Adam Jen.
Na, nézzük, csináljunk meg a mellékküldetést először. Néha sokat számíthat. És itt fel kell menni, emberek. És itt be az ajtón, ez a mi irodánk. Jól tudom? Menjünk be. Az egy súlymérő? Valami olyasmi. Nem tetszik a zenéje a játéknak. Ilyen fülbe mászó. Nem tetszik. Nézzük a gépünket, mikor valakit hackeljük meg, jó, yeah. Hackeljük meg, emberek, jó. Jó, ez 3-as fejlesztés, na jó, emberek, ezt nem tudjuk. Menjünk innen, még azt nem lehet, még sem lehet, csak nincs szabad helyen. Na, menjünk vissza, de ha már elfárad az emberünk, még pár másodperc futás után. Mondjuk nem is csodálkozom, hogy valakinek robotlábai vannak. Szerintem még járni is tudnék robotlábakkal. Mondjuk ki. Azt hiszem, most kérem ki először a városba játék során. Mrs. Reed? Mrs. Reed. Adam, I'm sorry you startled me. And please, Hát call me Cassandra. You and Megan were Bocsássak, together hogy nem beszélek, de olvasom, hogy I was waiting for you. Out here? mit csinálnak. Why not come meet me inside? I don't know. I guess I'm just not ready. This is where you work, but to me, this is also the place where I lost my daughter. Ó, itt veszítette a lányát. Lányunk I szimpatikusak. know what you mean. It's never been the same for me. Még mi is szeretjük a I guess lányátítját. it's not meant to be easy. It seems there's just no right way to deal with something like this. And I can't Mindig a even pozitív begin to irányba imagine hiszek. how things have been for you after all you've been through. Yeah. Még a pozitív A lot dolog a of things legjobb changed az 6 months életben. ago. I can't get over how much they've changed you. Negativitás csak elhomályosítja az ember agyát. How do you handle all of this? Hát, legyünk realisták I most egy never kicsit. asked for this. They say they saved me, but I'm not sure saved is the right word. I understand your anger. I wouldn't take too kindly to people making that kind of decision for me either. But that being said, I for one am glad that you're still among us. Hát én is örülök, hogy még emberek között vagyok Yes, of a course, I'm játékban. sorry. I'm here about Megan. About what happened to her, or rather about the investigation into what happened. What about it? Well, simply put, Hát a I feel videóban elég something's unalmas, not hogy tűnik quite játék, right de with the way the case was aki szereti handled. történelem You think there was some foul alapjátékokat, play az, involved? I az do. biztos Call megfogja. it mother's És intuition. tud jól angolul, But when legalább speaking to some of the középfokon. investigators, there were a lot of inconsistencies. And then I Yeah, met you this go to look. detective, a man called Chase. He Chase. agreed things weren't handled by the book, although he has no proof. And now you want to find out more. I'll never hear my daughter laugh again, Adam. I'll never get a call from her to ask how I've been, or have the chance to ask her about her day. She was stolen from me. However unjustified this all Jó, is, sokat I beszélsz már. still want to know why it Hát happened. is kíváncsi, mint You're történt not ott the a same, első Adam. támadásnál. And we've yet to see if it's for better or worse. But I know you loved Megan. Ja, persze Will szerettem. you help me find nagyon out oda what volt really érte. happened to her? Should I expect some form of compensation for this? Adam, you're serious, aren't you? My God, this isn't who you used to be. I thought a chance to know what really happened to Megan, what really happened to you, would have been enough. Would have been worth your time. I never got a chance to investigate the attack myself. Na, fogadjuk el. I'll look into it. Thank you. This means the world to me, Adam. Really. The first thing I'll need to do is meet with this detective, Chase.
Good. Vagy találkozott He works Chase-szel. part-time as a security guard in an apartment building on Brooklyn Court. I'll be Brooklynba. waiting for you in your Ez el apartment van. lobby once you're done. Why did Fekete you emberrel. work part-time as a security guard? Oh, he retired soon after the case. I don't really know the details. Na, kiderítjük, mi történt a támadás I'm on során. it. Na, majd kiderítjük. Emberek. Mit gondoltok erről az egészről? Kitűnő, lehet, hogy világ így fog kinézni éveken belül, ha így szennyezzük tovább. Lássuk a küldetést. Sidequest. Ja. Keressük meg a nyomozót, Chase-t. Minden ilyen sárga, meg fekete az egész. Well, shit. How you doing? Did it? People tend. Most nem érdekel. Menj el! Elnézést, uram! Mit tetszik így csinálni? Miért tetszik így nézni? Úristen! Visszamenjél! És emberek, mit gondoltak a sztori alapú játékokról? Megéri őket játszani? Írjátok meg kommentbe. Na, menjünk tovább, nyissuk az ajtót. Meg kérdezzük meg ezt a Chase-nevet. Well, you must be Adam Jensen. A keen observation. Mrs. Most Reed még told itt me már you ez a were csávó. And don't take this the wrong way, but you're kind of hard to miss. I'll try to take Nehéz that. eltéveszteni ezt a csávót, hát tényleg nem. She told me you might have information Nehéz regarding eltéveszteni the ezekkel a Enix napszemüvekkel case and the este. attack on Seraph headquarters. Oh boy, what a mess. Total pissing match. We had the feds on our ass, orders from 3 different departments, and pressure from so many lobbyists. It felt like being the scrawny new kid in the prison shower. It is a very high-profile case. Mrs. Reed said you thought some procedures were overlooked. You got that right. I mean, you know how it is. Mrs. Reed told me you used to be a cop. There's always cases where you see the lazy officers taking shortcuts. But this... Nem mindig a legrövidebb utat akarják választani az emberek. Too much stuff got overlooked. Nem mindig az legjobb. People seemed way too eager to jump to conclusions. Gyorsabb az nem And jobb. every time I was Általában. remotely insistent, I got turned down by ranking. Például, ha megmászunk egy hegyet, People wanted to bury this. lehet, hogy megmászunk 3 óra alatt, de akkor ilyen sziklákon, Surely you have something meg more köveken kell substantial mászni, than ahol lehet, hogy this. meghalsz. Yeah, well, that's where you De come. még mész egy merék ösvényen, lehet, hogy 6 órába kerül, de túléled. I started poking around, but these government-type agents just gave me the creeps. I got scared. Months away from retirement, I didn't want to fuck things up. But you obviously have the means to get to the bottom of this. So what have you got? First off, That's there's me- a rumor that me- the order to close the investigation came from higher up, maybe even outside the local department. Anything like that would have passed through Captain Penn. There might be traces of this left on his office computer. Guess I'll have to pay a visit to the local precinct. Well, while you're there. Na, There was an megkérdezik officer ennek a assigned to the case, irodáját. Chet Wagner. He's not what you call a choir boy. And when he suddenly got brought on the case, I got suspicious. Somebody wanted him there. And I'm pretty sure he Tudom, hogy tampered bízni már with some of the senkiben. evidence. You should talk to him. Meg ezt még nem ismerünk mindenkit a játékban. Okay, I'll have a little chat with Officer Wagner. You'll most likely A find Wagner him in is the kell lobby. beszélni. He got retrograded from his conduct, and he takes depositions now. He won't budge easily, but I'm pretty sure you can find some dirt on him on his desktop. His office is on the 3rd floor. You might... Anything else worth looking into? Yeah, when the order came down to close the case, the bulk of the evidence was stashed in a storage locker. Maybe you can find some interesting stuff in there. It's on the alley right Lássuk, next hogy to the station. a sok The code is 40... bizonyítékot 4891. elzártak. But I know an outside agency had access to that locker, so be careful. Thanks for the heads up. It's nothing. And, please, don't bother coming back here with details. Don't get me wrong, I'm glad to help. But the less I know about this case, the better I'll feel. Elmenjünk. That's all I need for now. Majd körülkinézzük. Hú, mennyi ízét kaptam. Na nézzük meg, mi van itt. Oké, menjünk tovább. Emberek. Hú. Na, emberek, meregettek? Menjetek dolgozni.
sprinteljünk, fáradjunk ki. Jaj, Istenem. Lassú, de nem is lehetne. Így kifelé, szézám tárulj. Menjünk fel, metron. Elnézést. Lehet így már elnézést? I love Detroit. There's no place like it. Oh yes. My ride was supposed to be here 15 minutes ago. I'm being killed for augmentation technology. A tipikus aluljáró. Metro aluljáró. Folytassuk a mellékküldetésünket. Menjünk itt ki. Adam, you got that neural hub yet? You're asking me to pull up a heist, boss, inside a police station. It's gonna take time. Right. Well, if you can't talk your way past the lobby, there's gotta be another entrance outside. In back or on the roof. Save the frontal assault as a last resort. A menőségre. Sün. Beszéljünk el a csávóval. Yeah? What do you want? Néz ki, mint egy 80-as évekbeli akcióhős csávó. Bajusz a hosszú hajjal. Not that kind of information. I want to know about the Seraph Industries case. Ha. And I want a blowjob in a Vintage 05 bar GT, so I guess we both keep on dreaming. Huh, metalhead? I know you've handled the critical evidence linked to the case, and I want to know about it. First off, I don't know what the fuck you're talking about. And second, even if I did, what makes you think I give a shit about what you want? Now, I strongly suggest you take your high-tech, toaster-looking ass out of my way before I handle you. Na, jó van csak. Are you deaf or just plain stupid? I told you that... Na jó van. I'd stay off the streets near Devo. Lássuk, mi van itt. Ja, megmozdítani is megmozdítani akartam, de mindegy. Lássuk, hogy... Yeah, hang on just a sec. Shit. Jensen? Haas, surprised to see you here. Haas. Yeah, well, I guess you're better at looking out for yourself than I am. I don't have time for your self-pity. I need to get into the morgue. That's it? No, forget it. I don't know what's going on with that body down there, but my orders come from the brass. No one gets in. First thing you say to me after almost 2 years is you want something? Should I have given you an order? You've always been very good at following those. Yeah, damn. Where do you get off being so self-righteous? You think I like this? Look at me. From SWAT team commander to a crummy desk sergeant in the 2th precinct. I don't need this from you. I get enough of it at home. So either come up with something better than your usual attitude, or you can just forget it, because you came to me. Okay, look, you're angry, and you've got a right to be. I'm putting you in a bad position, but I have to get inside that morgue. I won't let it get back to you. I'm always in a bad position. Na, szegény csávó, már én is sajnálom. Why are you doing this? SWAT alakulatból ilyen rendőri munkához, asztali munkához. And if I lose my job, my life goes into the toilet. But you don't even care about that, do you? Don't put this on anyone else. We both know the real reason you're stuck here is that you feel guilty about what you did. And until you face up to that, this is where you're gonna stay. Whoa, that's harsh. It all comes back to the kid, doesn't it? We were given a direct order, Jensen. So I took the shot. I followed orders. He was augmented, an unknown factor. He was too much of a risk. Na, ő is augmentált volt? Csávó. Hey, take it easy. Nobody is judging you. It's not why I'm here. Just give me what I want, and I'll be on my way. We won't have to yell at each other anymore.
So that's it. You're gonna retreat. Just dodge the issue. I took the blame for what happened, but I don't deserve it. You should have taken that shot. You got the order first. When you refused, that forced me to do it. It's not my fault. You were responsible. And I want to hear you own up to it. Wayne, it was a bad situation. You didn't do anything wrong. Adam, Thanks. Szegény csávó. The door's unlocked. I'll tell the guys to let you through. Itt van, átvágni őket. I need to be alone for a while. Na, sikerült meggyőzni, hogy beengedjem. Na, köszönöm a figyelmet, hogy velem voltatok, egy kicsit unalmas volt ez a rész. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, lájkoljatok, szubszkráboljatok, iratkozzatok fel, és Levente voltam, a.k.a. Warrior, sziasztok!